Szia! Az oldalon nagyjából a valóságról, az elemi ösztöneidről, és tehát a létező elemi ösztöneidről, amik most is vannak, és egészen addig benned lesznek, amíg meg nem halsz, és őstörvényekről, olyan őstörvényekről, amik nem megváltoztathatók lesznek szók, amit tudnod kell, mielőtt elkezded olvasni az oldalt, közben belépek az oldalba, hogy én is tudjam követni. London site for you.blogspot.com. Tehát amit tudnod kell, hogy neked mindig az igaz, ami neked igaz, és nem az, amit bárki más mond neked erről az oldalról, hogy ez az igaz, amikor te ezt olvasod. Tehát ezt a saját magad el tudod dönteni, hogy ez igaz, vagy nem igaz, és neked az lesz belőle igaz, ami neked igaz. Na most akkor menjünk tovább egy kicsit. A fő oldalon láthatsz itt néhány infót Londonról, amit nagyon ügyesen elhallgattak itt 2-3 éven keresztül olyan emberek előtt, akik szerettek volna ide kijönni. És azóta itt sok minden meg is változott Londonban. Na most azt kell tudnod, olyan emberek hallgatták el, például nők, akik itt átoperáltatták magukat teljesen ingyen, egy kicsit irítségből, vagy férfiak, akik itt üzleteket csináltak, ugyanilyen szándékkal, amit aztán haza is vittek, és akkor ebből otthon meg is gazdagodtak. Most nem ez a lényeg, tehát van itt néhány valós információ, ha neked itt nem jó otthon, akkor itt kezdhetsz valami új dolgot. És akkor menjünk tovább. Az arany színű szövegben látsz egy kis szientológiát. Na most itt vannak azok az ösztönök és őstörvények, amiről az előbb beszéltem neked. Itt vannak kiemelve témák, alapvető témák, amik az egyszerű emberek fejében mindig kérdéseket tesznek föl. Szeretet, szerelem, gyengéd, semmi, gonoszság, idő. Az idő egy nagyon érdekes téma, vagy például segítség, szabad, fókusz, kommunikáció. Ezt a két szót, hogy fókusz, kommunikáció, ezt nagyon sokan félreértik. A fókusznál nagyon sokan szelektálják maguk körül a dolgokat, és mindig csak egyszerre egy valamire képesek odafigyelni. A kommunikáció pedig egy idegen szó, az eredeti jelentése kapcsolat, tehát nem azt jelenti, hogy hogyan kommunikálunk másokkal, hanem hogyan vagyunk kapcsolatban másokkal. Vannak alapvető kommunikációs képességeink, a legmagasabbak közé tartoznak például a szándékaink mások cselekvéseibe való átvitele, vagy mások originációinak a kezelése, és a legkisebb kommunikációs képességek közé tartozik például a konfrontálódás képessége. Most azt kell tudnod, hogy a control mindig azon igyekszik, hogy ezeket a kommunikációs képességeket te már körülbelül 4 éves korodtól el is veszíts. Ez az az idő, amikor bekerülsz az oktatási rendszerbe, először az óvodába, aztán az iskolába, és ő módszeresen át is programozza neked az agyadat. Na most ezt úgy csinálja, egészen egyszerűen nem enged téged tanulni. Amit tudnod kell a tanulásról az annyi, hogy ha valakinek nehéz a tanulás, annak az egyetlen oka az az, hogy valamit, egyetlen szót nem értett meg abból, amit meg kellene tanulni. Erre most bemutatok neked egy nagyon gyors példát. Ezen az oldalon minden egyes témánál ki lesznek emelve a valóságból, a tapasztalatból, tehát megélt dolgokból, operatív és non-operatív dolgok. És akkor amikor te ezt úgy magadba teszed, akkor majd eldöntöd, hogy ez jó vagy nem jó. A lényeg az, hogy meg fogja változtatni az életedet. Na most, ha én így tovább mennék, amíg te nem érted meg, hogy mit jelent az, hogy operatív és non-operatív, addig te ebből az oldalból egy büdös szót nem értenél, és azt mondanád rá, hogy ez tök hülyeség. Tehát aberráció azt az állapotot jelenti, amikor a reaktív elme információkat rögzít. Non-operatív pedig azt jelenti, hogy tudsz analitikusan élni, vagy pedig a reaktív elmétől függetlenül élni. Na most akkor menjünk tovább. Az oldal az úgy van fölépítve, legalábbis a szientológiai rész, ahogy a gondolatok fölépülnek egymás mögött.
Az első fő témában le van írva az idő 8 fizikai dimenziója, egészen egyszerűen, amiből ki vannak hagyva matematikai képletek, mert úgyse értetted volna meg, és ezt neked nem is kell tudni. Viszont ez van, és ez létezik. És vannak benne fő témák. A fő témákhoz kapcsolódnak újabb oldalak, újabb témákkal, ugyanúgy, ahogy a gondolatok is kapcsolódnak egymáshoz, és az újabb oldalakon lesznek újabb linkek, amik szintén újabb témákkal fognak foglalkozni. Körülbelül 100 téma lesz fenn az oldalon, erről nem sokára meg lesz az angol fordítás, és ahogy kész van az anyag, nagyon sok nyelvre le lesz fordítva. Hogy mennyire gyakran fogom bővíteni az oldalt, ez az én tanulmányaimtól is függ, és mennyi időm lesz rá. Amit egészen biztosan ígérhetek neked az az, ha elkezded olvasni ezt az oldalt, te soha többé nem leszel ugyanolyan, mint korábban voltál, sokkal kevesebbet fogsz veszíteni, sokkal többet fogsz nyerni, a környezetedben mindenki hozzád hasonlóvá fog válni, és sokkal több örömben és boldogságodban lesz részed. Hát, sok sikert! Köszi! Egy pillanat, Gyuszi, le kell állítanom a videót. Hol van a videó? Itt van a videó. Oké.